Sziasztok, Pozsa Panni vagyok a házisajtkészítés.hu oldaltól. Most különböző sajt érleléseket szeretnék nektek bemutatni, hogy hogyan lehet jól kezelni a kérgét a sajtnak, mert ugye az egy dolog, hogy megcsináljuk nagyon finomra a sajtot, nagyon gondosan elkészítjük, de sok-sok sajt még hosszú ideig kell, hogy szeretgessük, érleljük, és hogy megőrizzük a sajtnak a szép kérgét, a puhaságát, ezért minden áldott nap kezelnünk kell valahogyan a kérget. Erre szeretnék egy pár ötletet és egy pár lehetőséget adni, megmutatni. Először ez egy trapista sajt, ezt viasszal kenem be, és viaszba fogom érlelni 3-4 hétig. Már elkezdtem, hogy meg tudjam mutatni nektek a folyamatokat. Ez a sajt, ez már be van kenve mind a két oldala egy réteggel, de akkor jó, akkor ér igazán valamit, ha két rétegbe kenjük be. Most még lehet is látni, hogy ilyen kis vékonyka, ilyen áttetsző a kérge. Ez a sajt, ennek meghagytam az egyik oldalát, ezt majd mindjárt bekenjük, ezt meg most fogom teljesen elkezdeni. Nagyon fontos, hogy a sajtot, mikor kivesszük a sófürdőből, akkor még nyírkos a felülete, csillogó nyírkos, és amikor elkezdjük viaszolni, mindig megelőzi 2-3 nap szikkasztás. Akkor jó, hogyha szép száraz már a felülete. Jó, az nagyon fontos, hogy nem lehet nedves, nyírkos kéregre rákenni a viasz, mert nem fog tudni megtapadni. Ezek a viaszok, ezek direkt ilyen érlelő viaszok, nagyon jól tud érni benne a sajt, jól lélegzik kifelé, viszont nem engedi, hogy az idegen penészek bemenjenek. Ezt nem kell se higítani, se melegíteni, egy ilyen egyszerű szilikonecsettel rá kell vinni. Azt gondolom, hogy ezek a szilikonecsetek nem drágák, úgyhogy ne spóroljatok vele, a sajtnak áldozzatok be egyet, hogy ne ugyanezzel legyen majd aztán később felkenve a tojáshab, meg a töpörtyű zsír, meg ilyenek, úgyhogy egyet mindenképp jó a sajtnak megfogni. Semmi extra, amilyen vastagon tudjátok, nem kell túl vastagon, túl vékonyan, egyszerűen csak így rá kell kenni. Nem kell tehát se higítani, se melegíteni. Ez itt fog állni szobahőmérsékleten, és körülbelül egy fél nap alatt meg fog száradni. Utána majd megy rá a következő réteg. Itt mindig csak a felét kenem be az oldalánál, de remélem nagyon jól látható, hogy szépen összefolyik, összeolvad, úgyhogy nem kell attól aggódni, hogy nem lesz szép majd, mert teljesen jól egybesimul. Ez az érlelő viasz, amikor majd eszitek a sajtot, le kell húzni róla, mert ez csak az érlelésre szolgál. Amikor elkezdjük enni, akkor előtte egyébként is jó, ha kiveszitek a hűtőből a sajtot, hogy kicsit átmelegedjen, úgy sokkal több íz tud majd kijönni, és ha átmelegszik egy picit, akkor nagyon könnyen le lehet húzni ezt a viaszt. Hogyha mégiscsak így hirtelen kellene, hogy hirtelen kell felhasználnunk a sajtot, és amikor a hűtőből kivesszük, akkor nagyon kemény, meg van dermedve, nagyon nehéz leszedni, mert törik, akkor az lehet, hogy az az egyik trükk, hogy langyos vagy meleg vízbe áthúzzuk, utána szárazra töröljük, attól már megpuhul a kérge, és akkor tök jól le lehet húzni, vagy egy kicsit így hajszárítóval is meg lehet melegíteni, és akkor nagyon könnyen lejön. Ez a viasz, ez különböző színekbe kapható, van sárga, színtelen, piros, fekete, néha zöld is látható, a színe az mindig teljesen mindegy, amelyik nektek tetszik. Nagyon jó arra is, hogy megjelöljük a sajtot, a kecskesajt mondjuk sárga, a tehén sajt piros, vagy az idejét, korát, bármit lehet, nagyon jól lehet rá írni, és egyszerű alkoholos víztollal. Én ezt nagyon szeretem. Ez volt az első, amit így meg szerettem volna mutatni. A következő az egy fűszerágyon érlelt sajtot fogunk készíteni. Nekem ez az egyik kedvencem.
Különböző fűszereket összekevertem, kevertem bele görög szénamagot is, ami egy ilyen nagyon kis, picike, kemény mag, olyan, itt mutatom, nem tudom, ez mennyire lehet látni, ide rakok egyet a szélére, hát ha a kamera majd fel tudja venni, de ez egy nagyon pici kemény mag, és nagyon jó diós, mogyorós, fűszeres illata és íze van. Ezt picit megőröltem kávédarálóba, és különböző zöld fűszerekkel kevertem össze, kakukkfű, oregánó, bazsalikom, és ezzel annyira jó illata van, imádom ezt. Ebbe a fűszerkeverékbe fogom belemártani úgy, hogy a sajtot be fogom viaszolni, és a nedves viaszot rögtön belemártom. Itt már lehet látni, ezt már tegnap készítettem, ez már egy rétegbe le van kenve. Rajta van a viasz, rajta a fűszerágy, utána lekenem, mikor megszáradt még egy réteg viasszal, és egészen különleges aromák fognak belemenni a sajtba. Szerintem nagyon izgalmas, hogy ahogy megvágom, nem lehet majd látni, hogy fűszeres, viszont ez a kellemes fűszeres íz az érés során nagyon jól bele fog menni. Ezt úgy csinálták régebben, meg még ma is, olaszoknál, meg különböző hegyvidékeken, hogy friss szénát lekaszáltak, és a frissen kaszált szénába ugye tele volt gyógynövényekkel, és ezt megszárították, berakták egy faládába, ebbe érlelték a sajtot. Van is ilyen sajt, hogy fűszerágy, vagy szénágyon érlelt sajt. Nekem ez nem megy annyira, mert nincs itt a közelembe kaszáló, meg még nem is termett most az idei friss réti széna, úgyhogy ilyenkor ilyen fűszerággyal is lehet ezt pótolni, vagy meg lehet csinálni, meg hát nem kell hozzá faláda, meg érlelőpince. Tehát most szép nedves a felülete, fogom és egyszerűen belemártom a fűszerbe, jól megnyomkodom, hogy mindenütt ott legyen. Még itt a oldalát is végig hempergetem. És akkor ennek is egy fél napot kell száradnia, és utána mehet rá a következő réteg. Ahol nem tudtam jól belehempergetni, ott leszoktam így szórni, és akkor ott is rátapad. És ezt lehet bármilyen fűszerrel, bármilyen fűszerkeverékkel, nekem ez nagy kedvencem, ez a zöld fűszeres görögszénás, de nagyon jó borssal is, csilipaprikával, és akkor ilyen nagyon izgalmas tényleg, hogy belemegy a csilinek az íze, de sehol nincsen a csili. Tehát ez az első réteg. És akkor, amit tegnap készítettem, erre pedig rákenem a következő réteg viaszt. És akkor így megvédem attól, hogy leperegjen, lejöjjön az érés folyamán, mert ugye még forgatnom kell ezt hosszú ideig. Egy ilyen sajtot, ha ilyet készítettek, akkor legalább 3-4 hétig érdemes érlelni, mert akkorra fog az íze teljesen átmenni a sajtba, akkor lehet majd érezni ezt a kellemes fűszerízt. Ezt ha sárgával vagy színtelen viasszal csinálom, akkor még látványnak is nagyon jó, mert nagyon jól átlátszódik majd a viasz, és egy nagyon szép szemnek és gyönyörködtető kérge lesz. Persze ezt is majd le kell húzni fogyasztás előtt, tehát ezt se érdemes megenni, mert a viasz az nem jó, ártani nem árt, de nem túl finom. Szobahőmérsékleten hagyom megint egy fél napot száradni, utána megfordítom, másik oldalát is bekenem, itt pedig a másik oldalát is be fogom mártani a fűszerágyba. Következő érlelés, amit meg szeretnék mutatni nektek, készítettem egy tinktúrát. Én nagyon szeretek a fűszerekkel dolgozni, mert
ez tök jó, amikor eleve összegyűjtöm a természetbe, aztán pedig valami lesz belőle. Ez a tinktúra úgy készül, ahogy lenyitottam a kupakát, annyira jó illat csapott meg, nagyon szeretem, hogy különböző zöld fűszereket összegyűjtöttem, kakukkfű, bazsalikom, van benne egy picike tárkony is, egy kicsike levendula, borókabogyó, mindenféléket beletettem, és leöntöttem alkohollal. Ebbe hagytam 2 hétig, hogy ázzon ki az alkohol, kiáztassa az ízeket, és egy ilyen nagyon kellemes, gyógynövényes tinktúra lett belőle. Ezt beletöltöttem egy ilyen kis folyókába, ilyen sprébe, és akkor minden nap ezzel átfújom a sajtnak a kérgét. Lehet is látni, hogy már szépen elkezdett barnulni ettől, mert ez egy barnás folyadék, és ez az íz és illat bele fog menni. Az alkohol nagyon jól fertőtlenít, ezért a penész távol tartja, viszont az ízek azok meg nagyon jól belemennek. Tehát ez is egy nagyon jó fajta érlelési módszer. Egyszerűen így végig fújkálom. Én nagyon szeretem használni a jó kis kezünket, szemünket, orrunkat, mindent, amit lehet, látunk és érzünk, az a miénk, úgyhogy ne sajnáljátok magatoktól. Jól beledörzsölöm, készen van. És akkor ezt így fogom érlelni, egészen az a terv, hogy 4 héten keresztül. Azért van érlelődobozban, mert a hűtőbe érlelem, egy termizált hűtőbe, ahol 13-14 fok van, és hogy ne száradjon ki, hogy megmaradjon ez a jó kis rugalmas sajttészta. Bezárom a dobozt, mikor forgatom, fújkálom, akkor mindig kitörlöm, letörlöm a körülötte lévő párát, és így nagyon jól meg fog maradni a rugalmassága is. Az a sok finom íz, az meg mind-mind belemegy. Ez volt a tinktúrával érlelt sajt. Ez egy rúzsos érleléssel készül, ezek raklettek lesznek, hasonló nagyon, mint az előző. Itt is készítettem egy rúzsoldatot, az úgy készül, hogy 1 liter vízbe belekeverek 1 kapszula rúzskultúrát, plusz hozzáadok 1 evőkanál sót, 1 éjszakán át vagy 1 napon át hagyom, hogy kicsit összeérjen ez az oldat, és utána belerakom ezt is egy ilyen spritznibe, de lehet rongyal is végezni, vagy ecsettel is, bárhogyan. Fel kell vinni a sajt felületére, és ezzel érik. Ez a rúzskultúra, egyébként vöröspenésznek is szokták mondani, ennek ilyen narancsos, vöröses színe lesz. Ennek a legismertebb sajtfajtája a pápusztai sajt, ami nálunk nagyon elterjedt. Ez a vöröspenész, ez bontja a fehérjét, ammóniát termel, és ettől van ez a nagyon pikáns, nagyon erős íze. A penészek mindig bontják a zsírt, ezért ugye megsokszorozzák a fehérjét és a zsírt is, és sokkal több íz van benne, mint egy penész nélkül érő sajtba. Nagyon fontos ez a Brevibaktérium, a rúzskultúra, hogy ugyanez a Brevibaktérium okozza az emberi testszagot is, ezért nagyon könnyen át lehet vinni a kezünkkel, rajtunk is jelen van. Nagyon fontos, hogy nagyon alapos kézmosás kell, hogyha ezután fogjátok a többi sajtot forgatni, de úgy a legjobb, hogyha ez marad utoljára a forgatási sorrendben, csak most bemutattam nektek ezt a fajta érlelést is. Tehát ez egy rúzsos, ez lágyítja is a sajttésztát, nagyon erős, kellemes, pikáns ízeket fog hozzáadni. Következő, az 2 féle érlelés a caciotta sajtnál. A caciotta sajtban van fehérpenész, és ebbe benne van az a játékosság, hogyha akarom, letörlöm róla az egészet, akarom, akkor rajta hagyom egy picit, az is ad egy kis ízt, vagy ha szeretném, akkor teljesen az egészet rajta hagyom, és beborítja a fehérpenész.
Sokszor mondom, hogy nekem ez az egyik kedvencem, de tényleg annyira szemet gyönyörködtető, eleve nagyon szép a formája is. Ez a kosármintás szépen kirajzolódik, ahogy a vörös penész kicsit alatta megjelenik, rajta a fehér penész. Egy ilyen puha körömkefével szoktam én ezt így minden nap átkefélni. Ettől nem hagyom, hogy a fehér penész elburjánzon, hanem szépen csak vékonyan lesz rajta. De ha szeretném, akkor jó erősen is megsikálhatnám, és akkor persze lejönne az egész. Tehát ez ilyen tényleg, ahogy tetszik, ahogy szeretnétek, és persze mindegyik más ízű lesz, mert a penészek nagyon sok ízt adnak hozzá, sok finom illata és íze lesz, ami belekerül a sajtba. Tehát így ez az egyik fajta. A másik fajta pedig, amikor a fehér penészt hagyom, hogy megérjen, hogyha azt szeretnénk, hogy vastagabb legyen a bundája, akkor lehet látni, hogy van egy kis vastagsága minden nap, ahogy nő a bundája, és hogyha ezt így lenyomkodjuk szépen finoman, akkor ez a bunda nagyon jól tud vastagodni. Úgyhogy érdemes így minden nap kicsit megnyomkodni, finoman érzéssel persze. Megmutatom nektek a mondor sajtot. Hát ez is egy nagyon fantasztikus kéregérlelés, kéregkezelés. Ezzel csak annyit csinálok, hogy minden nap, mikor forgatom, akkor így kicsit így áttörölgetem, és úgy forgatom meg. De nézzétek, hogy ez megint nagyon gyönyörűséges, van benne geotrikum, van benne élesztő és Penicillium candidum. Ez egy ilyen nagyon kis összetett kultúrakeverék, és attól a kultúrakeveréktől lesz ez a gyönyörű kérge. Ezt úgy kell felhasználni később, hogy kell rávágni egy keresztet, be kell rakni a sütőbe, és a sütőben, ahogy megsül, az egész megolvad, olyan lesz, mint egy ilyen nagy fondűsajt, és ezt a kérgét, ezt így le lehet húzni, mintha egy csomagolás lenne, és ilyen tök jó vékonyan lejön róla, és utána lehet a folyékony sajtot tunkolni. Tehát ez is fantasztikus, nézzétek, tök jó, rugalmas, gyönyörű kéreg, úgyhogy ezt is nagyon imádom, ezt is mindenkinek sok szeretettel ajánlom figyelmébe. Ezen még itt látható egy vöröses fakéreg, ez eredetileg vörös fenyőből készül, egyébként ez egy francia sajt lenne, persze ez itt biatorbágyi de hogy Franciaországból készül vörös fenyő kéreggel, és nem a legfelső kérgét vágják le a fának, hanem közvetlen a kéreg és a fatönk alatti réteget, és ahogy ezzel betekerik, ez a fa is ad egy kis, a baktériumoknak egy kis életteret, és ez is hozzájárul az éréshez. Mivel én nem bírok szerezni ilyen vörösfenyő kérget, ezért ez egy teljesen kezeletlen natúr, amit a bútorokhoz használnak, ilyen vékony lapocska, funérlapnak is nevezik, bárminek. Ezt úgy kell elkészíteni, hogy 2 órát kell főzni sós vízbe, majd egy éjszakán át kell áztatni, plusz még sós vízbe, hogy ilyen penész, idegen baktériumok ne üljenek meg, és akkor szinte egy steril fakérget köré tekerünk, ugye a fa az lélegzik is, nagyon jól megülnek rajta a mikroorganizmusok, és együtt érik, együtt járul hozzá a sajt ízének kialakulásában. Tehát még ez is egy ilyen fontos alkotó része, mégis ez is egyfajta kéregkezelés, egyfajta kérlegérlelés. Nagyon finom lesz ez a sajt. Nagyon hosszan lehetne még
még a kéreg kezelésről beszélni. Lehet vörösborba is áztatni, akkor gyönyörű szép vörös kérge lesz, lehet füstölni, faszínporba áztatni, tehát tényleg a végtelenség a lehetőség. Érdemes kipróbálni, ami izgat benneteket, mert nagyon különleges dolgokat lehet létrehozni. Hoztam még egy ilyen érlelt montenziót, ez egy 4 hónapos sajt, ez 2021. 11. hó elején készült, most van 2022. március, úgyhogy ez már 4 hónapja érlelgetem. Látszik, hogy ez már egy gyönyörű rúzsflóra alakult ki a kérgén. Szerintem nagyon jó illata is van, de még van rugalmassága, úgyhogy biztos jó állaga, jó rugalmas textúrája lesz. Ez pedig egy ilyen kicsike kis kincszem, ez egy barna sörrel érlelt csedár, vagyis belül a csedározás alkalmával lett barna sörbe áztatva, és úgy ért, és ez a barna sörös réteg, ez ide is kiült, és ennek is nagyon-nagyon jó illata van, nagyon szeretem ezeket az illatokat, ez is még eléggé jó, rugalmas, ez is több mint 3 hónapos, úgyhogy ezek már a megvágásra kerülnek, és nagyon jókat fogunk enni belőle, remélem a kis családommal. Úgyhogy nagyon jó érlelgetés nektek, nagyon fontos, hogy mindig legyen megfelelő pára a sajtnak, minden nap fontos, hogy forgassuk a sajtot, tele van vízzel, a víz megy lefelé a gravitáció által, ha nem forgatjuk, ott fel fog puhulni a kérge, felázik, befüled, bepenészesedik, mint egy homokórát mindig forgatnunk kell, hogy tudjon vándorolni a víz benne. Fontos a megfelelő hőmérséklet, 15-16 Celsius, de sok sajt inkább hűvösebbet szeret, 12-13-ba is lehet érlelni. Ha alacsonyabb a hőmérséklet, mindig hosszabb az érlelési idő, mert ugye lassabbak a folyamatok. Fontos, hogy tiszta kézzel nyúljunk hozzá, figyeljünk, hogy ne fertőzzük át az egyik sajtot a másikkal, és hát a nagy szeretet, a mindennapos simogatás, törődés, ami a legfontosabb. Úgyhogy jó érlelést mindenkinek. Sziasztok!